Említettél te is, hogy a nagyobb településekről a növekedés az megállt, és inkább a kisebb településeknek a betegei jönnek most már a rendelőintézetbe. És itt a mi számításaink szerint a betegszám létszám valamilyen szinten az intenzitása csökkent 2012 óta talán. Ez hangsúly. Hát mi már számoltunk, de hát ez nem kell most ezen különösebben vitatkozni. A közlekedést változatlanul nagyon negatívan ítélik meg a megkérdezettek. Fájlalják, hogy az adott időpontokra hosszú a várakozási idő, tehát hosszú a várakozási lista. Én próbáltam mondani, ez máshol is megvan a várakozási lista, mindenütt megvan, itt is van. Nem tudom esetleg mennyire reálisak ezek a listák, tehát hogy nem lehet esetleg pörgetni a dolgot, vagy valóban így van. Nyilván a TVK valamilyen szinten korlátot szab, ezt nagyon jól tudjuk, és a 98%-os számot említettél, úgyhogy ott azért még 2% lauf van, és ad abszurdum a TVK-t 100% fölé is lehet vinni, mert hát a 100% fölött már nem fizetik olyan intenzitásra ki nyilván, mint a 100%-ig, de hát valami pénzt akkor is jutatnak azért az intézménynek, ami nem kis segítség az önkormányzati büdzsé felé. Amit igen, azért mondtam, a közlekedést mondtam. Hosszú várakozási idő, amit még említettek nekem, az hogy a késnek esetleg, a rendelések esetleg késnek, meg hát egy-két embernek a modorával nem mindig vannak megelégedve. Ez nem az én véleményem, hanem ez az általam benyújtott információknak a közlése feléd. Úgyhogy részemről ennyit akartam még hozzáfűzni. János. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Tisztelettel köszöntök én is minden kedves vendéget, illetve a tokaji lakosokat is. 2 rövid kérdésem lenne. Az egyik dolog az a korábban már sokat vitatott, illetve sokszor megtárgyalt közlekedéssel kapcsolatos kérdés lenne, hogy az ezzel kapcsolatos korábban leegyeztetett, illetve meghozott döntések milyen hatékonysággal kerültek bevezetésre. Itt gondolok ugye azokra a információkra, amelyek a buszközlekedést a lakosokkal ugye tájékoztatják, illetve az esetleges egyéb intézkedések, hogyha ezzel kapcsolatban megtörténtek. Azt hiszem, hogy ez még nem tökéletes ez a probléma, ez még nem oldódott meg 100%-ban, de csomagban elmondanám a kérdéseimet, és akkor én többet nem szólnék bele. A másik a peres ügyek, ugye itt fel lett sorolva 2 darab ügy a beszámolóba, tájékoztatóba, és ezzel kapcsolatban itt, ha jól értem, most itt arról van szó, hogy itt az Emplénkő képviseletében az ügyvezető nem vette át, nem hajlandó átvenni az értesítést, vagy mit jelent az, hogy nem érkezett vissza, ezt nem tudom értelmezni, ez biztos ennek, hogyha részletesebben megbeszéljük, akkor ez a postás vagy visszahozza, hogy nem veszik át, vagy egyszerűen lefogták a postást, vagy a postás is eltűnt, nem értem ezt jogilag nem tudom értelmezni. A másik dolog pedig a Fehér Józsefné, ha jól emlékszek, ő volt a könyvelő. A könyvelő ügyében, hogy erről is csak 2 mondatot, hogy akkor eznek mik a következményei, hogy akkor mikor záródhat le, vagy hogy erről azért kapjunk némi tájékoztatást. Köszönöm szépen, csak ennyit szerettem volna. A közlekedés tekintetében itt a járási hivatal felállításával én azt gondolom, hogy egy elmozdulás tűnik, tehát egy elmozdulást lehet itt a volántársaságok részéről tapasztalni. Volt egy egyeztetés, ami ez év tavaszán volt, ez a soron következő menetrendegyeztetés, amit ugye itt a volántársaságok kezdeményeznek minden évben, és érdekes módon ezen az egyeztetésen, ahol minden intézményvezető, illetve polgármester részt vett, ott azért az kiderült, hogy hát a volántársaságok azok nem sokat foglalkoztak ezzel a kérdéssel, hogy ugye itt a mi problémánk megoldásra kerüljön, mert hogy elmondásuk szerint nem jó nyomtatványon lett beadva az igény.
Tehát itt ott egy elég komoly felháborodás is volt azért a polgármesterek, illetve az intézményvezetők részéről, amit ott a volántársaságok képviselői megengedtek maguknak, és pont ezen felháborodva járási hivatalvezető asszony egy nagyon részletes kérelmet adott be a Borsod-Volánnak a Sátoraljaújhelyi területi igazgatósága, mert ez a hivatalos út, és abban részletesen alátámasztva leírta, hogy mi indokolja azt, hogy ugye ez a járatbeindítás elinduljon. Ennek ellenére nem sok minden történt, és a járási hivatal vezető asszony aztán, ez ugye áprilisban volt, és akkor utána valamikor júniusban újra egy sürgető levelet írt, aminek az lett az eredménye, hogy kaptunk egy visszajelzést a Borsod-Volántól július végén, amiben azt közölték, hogy próbajáratot fognak indítani Erdőbénye és Tokaj között, hetente egy alkalommal, és ez a próbajárat lesz majd a kulcsa annak, hogy esetleg ezt ki fogják a későbbiekben bővíteni, vagy nem. Tehát úgy néz ki, hogy 2013. szeptember 1-ével, tehát ez volt az ajánlat a Borsod-Volánnak, hogy szeptember 1-ével bevezetik ezt a próbajáratot. Kérték, hogy a települések, illetve az intézmények tegyenek javaslatot, hogy a heti egy járat beindítása az melyik napra essen. Azt hiszem a szerdai nap merült fel itt a belső levelezgetés kapcsán, hogy legyen a szerda. Tehát egy a lényeg, hogy el fog indulni egy olyan nap, amikor Erdőbénye és Tokaj között gyakorlatilag ez a járat el fog indulni, és az állomás között fog közlekedni, tehát megvan adva a menetrend is, amit én nem nagyon tudtam itt a nyomtatási hiba miatt olvasni, de gyakorlatilag ezen a napon az elérhetőség. Az egy más dolog, hogy most éppen nekünk, a mi esetünkben a szerdai nap ez mit fog eredményezni, tehát milyen szakrendeléseink vannak. Tehát most ehhez a heti egy rendeléshez sok mindent nem fogunk tudni alkalmazni, vagy hozzáigazítani, főleg úgy, ha ezt próba jelleggel csinálják, de én azt gondolom, hogy ez már önmagába véve egy elmozdulás ahhoz képest, ami eddig történt. Ezen túlmenően pedig az elmúlt időszakban, körülbelül egy hónappal ezelőtt megkeresett engem egy rakamazé vállalkozó, aki egyébként teherfuvarozással foglalkozik, hogy ő ilyen 4 hónapos engedélyezési eljárás után egy jelentős összegért megszerezte a személyszállításhoz szükséges engedélyeket, tehát kvázi taxi engedélye van, és hát, hogy a rendelőintézet és ugye rakamaz viszonylatában, de kibővítve a többi település esetében is, ő hajlandó egy olyan tarifát ajánlani, ami háztól házig szállítja, és ott település van megadva, tehát a rakamaz és a rendelőintézet, vagy Tiszaladány és a rendelőintézet, tehát egy viszonylag, tehát nem ez a klasszikus taxi óra és taxidíj, hanem egy picit kedvezőbb. Mi ezt elindítottuk ott, én ennek nagyon örültem, teret adtunk a rendelőintézeten belül, mi ezt elkezdjük ajánlani a betegeknek, szakrendelőkbe is ki van téve, és én azt gondolom, hogy ez egy olyan elmozdulás lehet még, ami ugye elősegíti az intézetbe való eljutást. Olyanok a díjak egyébként, én magam is átnéztem, ami azt gondolom, hogy kezelhető. Tehát nyilván ugye Erdőbénye van a legmesszebb, tehát az ottani díj az elég, tehát az a legmagasabb, de akár helyben, akár itt a környező települések esetében ilyen volánjárat nagyságrenddel vetekszik. Az igaz, hogy a nyugdíjas ingyen utazást, ami ugye egy meghatározott kor fölött van, azt nem kezeli, de mindenféleképpen egy segítséget nyújt azoknak, akik az intézetbe el szeretnének jutni. Tehát ennyi elmozdulás van a közlekedés tekintetében. A peres ügyek tekintetében ugye tehát az idézés az nem volt jogszerű, a Zemplénkőnek a tárgyalásra való idézése, ezt a bíróság állapította meg, nem jött vissza ugye a térti vevény, tehát ennek most vagy postai hibája van, vagy későn vette át, és nem fért bele. Tehát ugye egy bírósági eljárásba belebonyolódik egy bárki, akkor hát itt elveszlik a labirintusba.
Tehát valószínű, hogy az lehetett, hogy nem vették át az idézést, nem mentek érte, amikor meg érte mentek, az már annyira rövid volt a határidő, hogy a bírósági tárgyalás időpontjáig nem került vissza az iratba, tehát a bíró a tárgyaláson csak azt tudta megállapítani, hogy nem került vissza, tehát hogy nem volt jogszerű az idézés. Tehát most újra ki van tűzve a tárgyalás, szeptember 9-én, tehát ott újra indul, és akkor, tehát ez lesz az első tárgyalás, mert ugye akkor ez így az előző meghiúsult. Fehér Józsefné pedig meglepő módon megfellebbezte az elsőfokú ítéletet, ahol ugye a szakértő leírta, hogy az ő szakmai munkája miatt indokolt volt a könyvelés, vagy a társaság könyvelésének az újrakönyvelése. Ő egy több oldalas beadványon keresztül leírta azt, hogy ő miért nem hibás ebbe, de rajta kívül mindenki. Tehát ott ő személyeket is egyébként megjelöl, hogy kit kér még felelősségre vonni, de abban benne van mindenki. Tehát benne van a teljes felügyelőbizottsági tagok, benne van mind az 5, benne vannak a ügyvezetés, még talán az Eszter személy, te kaptál is idézést már akkor ezek szerint? Még nem. Tehát az Eszter személye is megvan, a könyvvizsgáló személye is megvan név szerint jelölve, tehát ő mindenkire hárítja a feladatot, és tehát ez az eljárás így zajlik tovább, mert akkor nem lett jogerős, és szeptember 26-án akkor tovább lépünk, illetve hát akkorra van kitűzve a soron következő tárgyalás. Jó, köszönjük szépen! Köszönöm szépen, csak egy félmondatos reakciót szeretnék. Egy kérésem lenne a sajtó jelenlévő képviselőjéhez, illetve az igazgatónőhöz, hogy a következő tokai hírekbe, hogyha lehet, és nem a apróbetűs hírrészbe, hanem egy külön kis keretes formába tájékoztatni a lakosságot a Tokajt érintő tarifáról, illetve az elérhetőségről. Ez feltétlenül fontos, hogy ezt minél szélesebb körben tudomást szerezzenek erről a szolgáltatásról, hogyha tényleg olyan kedvezőek, hanem ez egy közlemény formájában mondjuk, és hogy ezt lássák a lakosok, mert azt hiszem ez a leggyorsabb módja, hogy ezt az információt eljuttassuk. Hát ha ennek pozitív hatása lesz, és működőképes lesz. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Van még valakinek hozzáfűzni valója? Akkor tájékoztatóról volt szó, szavazni nem szükséges, úgyhogy köszönöm szépen akkor a tájékoztatást. Milyen nincs már. Ezzel a napi rendi kapcsolatban, a ponttal kapcsolatban még azért 3 szavazásra szükségünk van. Az első a könyvvizsgáló úrnak, a cégnek a megbízása lejárt, és erre az előterjesztés arról szól, hogy a Perfect Audit Kft-nek a szerződését 5 évre 250 000 forint plusz áfa megbízási díj ellenében hosszabbítsuk be. Nem tudom, tárgyalt-e valamelyik bizottság, pénzügyi bizottság? Igen, a pénzügyi bizottság támogatja a határozati javaslatot, magyarul ugyanaz a könyvvizsgáló legyen a jövőben és a kérdőjében. És ebben az összegben mit? És ebben az összegben. Köszönöm szépen. Humánpolitika? Politikai jelezze. Jó, köszönjük szépen. Ellenszavazat, tartózkodás nem volt. Következő. Ja, itt ez itt van. Jó. Ez a második dolog, amivel szavaznunk kell. A Nonprofit Kft. Felügyelő bizottságba tagjának megválasztását kell eszközölni, és az előterjesztés arról szól, hogy a Kft. Felügyelő bizottságába dr. Gulyás Gábor ügyvéd kerüljön, Farkas Ernő Rakamaszváros polgármestere, Virág Zoltánnék Taktabály község polgármestere, Kántor Dezső Erdőbénye község polgármestere, Ádám László Boldogkősföld község polgármestere, és javasolja 5 évre megválasztani. A felügyelő bizottság tisztség ellátásért megbízási díj nem került kifizetésére. Javasolja dr. Argai Gábor, itt az elírás, Argai László főorvosi bizottsági tagságából történő visszahívását. Felkéri a polgármestert, hogy a Kft. Taggyűlésében a fentei javaslatát képviselje. Nem tudom, bizottságok tárgyalták-e? Pénzügyi bizottság. A pénzügyi bizottság támogatja a javaslatot, nem ismétlem meg a felsorolt személyek, felügyelőbizottsági tagként történni meg, illetve újraválasztását, hiszen közül 2 korábban is tagjai voltak. Köszönöm. Köszönöm. Humánpolitika? Politikai bizottság is egyhangúan támogatja. Előterjesztést. Minden jobb bizottság, köszönjük szépen. Egyéb hozzászólás nincsen. Akkor aki a határozati javaslattal ér együtt,
együtt, az kérem készfelnyújtással jelezze. Jó, ellenszavazat tartózkodás nem volt. És akkor még egy szavazási procedúra lenne. Itt a Egészségügyi Fejlesztő Kft. Számára nyújtott kölcsön támogatásával való átmenítéséhez való hozzájárulás. Pénzügybizottság tárgyalta-e? Akkor a véleményt kérném. A bizottság támogatja ezt a megoldási módot, mint pedig egyhangulat. Emlékeztetőül képviselőtársamnak, hogy ez a téma már korábban, amikor a mérlegre számoló téma, az felmerült, akkor ezt a döntést nem hoztuk meg, hogy ez a döntés akkor még nem volt sürgető. Most már időszerű ezt meghozni, és ezért a bizottság a korábbi véleményét egyébként megőrizve támogatja ezt a fajta megoldási módot. Ez a megoldási mód azért kényelmesebb nekünk, mint másfajta, már az önkormányzat számára. Ez a pénz így is, úgy is a Kft-nél van, és addig, amíg a Kft. Mondjuk jelentős nyereségre nem tud szert tenni, tehát a gazdálkodása nem billen olyan nyereségekbe, hogy remény lenne rá, hogy a tagi kölcsön részét visszafizesse az önkormányzatnak, addig ez az önkormányzatnak a zsebét közvetlenül nem érinti, természetesen a vagyoni számainkat igen, ettől függetlenül ez a legkényelmesebb megoldás. Ezért javasolt a bizottság. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Humánpolitika. A politikai bizottság is egyhangulat támogatja, a pénzmozgással nem jár. Köszönöm szépen. Más valakinek van hozzáfűzni valója? Jó, akkor szavazhatunk. Aki egyetért a előterjesztésre készfelnyújtásra jelezze. 1-2-3, egy tartózkodás, ellenszavazat nem volt. Köszönjük szépen. És amit felvetettem, hogy elvi jelleggel meg tudjuk szólni, hogy egy közalapítvány létrejöjjön, és hogyha igazgatóasszony elválja a kuratóriumi elnökségi tagságot, akkor következő ülés akkor részletekbe egy tervezet legyen, és akkor majd nyilván a bizottságok megteszik a személyi javaslataikat is. Mert ez közintézmény, nem egy magánintézmény, ez egy közalapítvány célszerű. Elsőlegesen az lett volna az én mondatom polgármesterként, de nyilván neki is célja volt ezzel, és becsülni kell. Tehát én viszont azt nem szeretném, hogy a közintézmények mellett csak magánalapítványok működnének, az pláne egy egészségügynél, ahol nagy pénzek fordulnak, meg nagy lehetőségek vannak. Látnunk kell, hogy mi történik, én azt gondolom. Köszönöm. Ez egy elvi szavazást igényelne, hogy... Akkor egy elvi szavazást, ahogy a Zsigoló képviselőtársunk azt javasolta, hogy egy önkormányzat részéről is legyen egy alapítvány, közalapítvány, ami segíti a Dombus MBR-nek a működését. Aki egyetért azzal, hogy ezt hoz... Tessék? Parancsolj! Hogy akkor most a döntést arra hozunk, hogy a hivatal készítse elő, igen, ülésre, így van. Igen, hogy ezzel kapcsolatos előkészítő munkák a jövő testületülésre készüljenek el. Aki kér, ezzel egyetért, azt kérem készíteni. Jó, akkor ellenszavazattartózkodás nem volt, akkor köszönjük szépen, megbízzuk a jegyzőasszonyt ennek az előkészítésével, akkor ezt a napirendi pontot akkor befejeztük. Köszönjük szépen. Napirendi pontot vegyük elő, jó? Előre. És ez a 22-es napirendi pont arról szólna, hogy pályázat benyújtása Vizuális Művészetek Kollégiuma nyílt pályázati felhívására, Artéma kódszám 3974, a címe pedig Szőlőttaposó lányka lenne. Nem tudom, ki lesz az előterjesztő. Mert most készült el a mai napon, tehát Feres Gyula Alpár fogja előadni az ezzel kapcsolatos... Jó. Köszönjük szépen, szervusz! Akkor az ezzel kapcsolatos információkról Feres Gyula Alpár tud sokat mondani nekünk. Üdvözölünk körünkben, és akkor parancsolj, vázolj már fel, hogy miről van szó. Nagy vonalakban, ülj le nyugodtan. Délelőtt írásból benyújtottam a műleírást, azt fel tudnám olvasni, hogyha esetleg még egy költségvetést az alkotáshoz. Tehát a pályázati kiírás értelmében a Nemzeti Kulturális Alap a beruházás 70%-át támogatná, maximum 5 milliós nagyságrendű bruttó összeggel. Na most már ennek megfelelően akkor úgy alakul az anyagi része a dolgoknak,
hogy a pályázat elindításához és benyújtásához az önkormányzat különböző költségek formájában önrészről kell megállapodjon, illetve jóvá hagyja. Ez az önrész, ami a beruházás 30%-át tenné ki, az körülbelül 2.149.320 forint. Ez a költségvetés szerint konkrét költségeket merít ki, amit tételesen felsoroltam, úgy, mint bronzöntés, a kőanyag, tartósi vörös mészkőnek az anyagára, szállítás, alapozás, vízkelengető rendszer, a koncepció értelmében egy helyi témát dolgoznék fel, szőlőttaposó lányka formájában. A kislány a nemzeti viseletbe egy arra utaló ruhácskába lenne öltöztetve, a szőlő ugye a hagyományos megfelelő mozdulatokkal tapossa, alatta helyet foglal egy tardosi vörös mészkőből kialakított fa hatását keltő kismedence, amelyikek felső részében fürtőkben lógálnak a szőlő, szemek, szőlőgereztek, és abból a halvány sugárba csordogálna alá a víz egy nagyobb tálmedence formába, ami aztán természetesen a aknába vezeti, és a vízforgató rendszer pedig visszajutatja a vizet szökőkút formájába ebbe a kompozíció szoborba. Tehát röviden ennek megfelelően, ugye feltüntetve a méreteket állítottam össze ezt a bruttó költségvetést, amit most önök elé terjesztenék. Tehát ha jól értettem, most arról kéne a tiszteletesre döntsön, hogy részt vesz a pályázaton, mert ahhoz aztán, hogyha a döntés megszületik, akkor ugye a pályázati kiírásban foglaltak eleget téve egy csomó anyagot kell begyűjteni, többek között ugye a tervmakettet is, ami ez nem kis munka. Tehát a makett elkészítése az 5/4 arányban ennek megfelelően. Én ezt szerettem volna kérdezni, hogy a költségvetésben én itt nem látom a makett költségét. Az költségvetésben ezt úgy hoztam össze, Ez a hogy az 5 millió forintos részben, ugye, amelyik a művészi részét képezi a dolgoknak, az benne foglaltatja hát természetesen a kivitelezésnek, a művészi részének az összes. Tehát külön a makettet nem tértem. Jó, ezt csak azért kérdezem, mert mondjuk egy esetleges sikertelen pályázat esetén ez kb. Milyen terhet jelent az önkormányzat számára a makett elkészítése, mert tényleg benne van valóban